Egy Magyarországon egyedülálló tehetséggondozó felzárkóztató programot hirdetett meg a MOME, amivel az a céljuk, hogy az elmaradott térségekben vagy mély szegénységben élő, de kreatív, tehetséges fiatalokat lehetőséghez juttassa. A program előzménye egy kulturális rendezvény volt, ahol egy a doktori iskoláját végző roma lány azt kérdezte a MOME alapítványi elnökétől, hogy mit tesztek a szegényekért. Erre a kérdésre akkor és ott még nem volt jó válaszunk. Ami azt illeti, egyáltalán nem volt válaszunk. A Moholy Nagy Művészeti Egyetem 143 esztendős. Ennyi idő alatt tanárai, hallgatói megszámlálhatatlanul sok gondolattal, tettel és alkotással gazdagították Magyarországot. Egy dologra azonban eddig nem figyeltünk eléggé. Arra, hogy a hátrányos helyzetűek, a szegény sorból érkező kreatív tehetségek számára is megépítsük az utat a közösségünkbe. A Tiéd a holnap a jövő kreatív tehetségeiért programban olyan fiatalokat várnak, akik 2 évvel az érettségi előtt állnak, és vagy az iskolájukban, vagy alkotó közösségekben olyat alkottak, ami alapot ad egy művészeti egyetemi folytatáshoz. A fiatalok maguk is jelentkezhetnek, de tanáraik vagy művészeti mentoraik is ajánlhatják őket. A pályázókat 2 év alatt készítik fel arra, hogy sikeresen felvételizzenek a MOME-ra vagy más művészeti egyetemre. Program 2 pillérre épül. A kiválasztott tehetségek egyrészt oktatóink segítségével összeállítják majd saját személyes kreatív portfóliójukat, a felvételi anyagot. Másrészt trénereink, pszichológusaink, szakembereink segítségével felkészülnek arra, hogy a kellő önbizalommal képviseljék magukat a felvételi eljárás során, egy nagyvárosi egyetemen, és később majd teljes szakmai pályafutásukban. A tervek szerint a programban résztvevő fiatalok felkészülésük 2 évében ösztöndíjat kapnak, valamint a szállás és az étkezés is ingyenes lesz számukra. Az Innovációs Minisztérium államtitkára szerint a napokban elfogadott Naiman programhoz hasonlóan ez a kezdeményezés is a tudásalapú társadalom kialakulását szolgálja. Ebben a modellben úgy nyújt segítséget, úgy ad ösztöndíjat a MOME a hátrányos helyzetben lévő fiataloknak, hogy egyben segíti a felsőoktatásba történő bekapcsolódásukat. Egyben formálja a közösséget, egyben összetartást teremt, és mindennek a tova görgő hatását, szinergizmusát indítja el. A szabályozással az elmúlt időszakban mi is próbáltunk ebben előrelépni, elég ha csak a megújult felvételire gondolok, amely megújult felvételi esetében beszéltünk arról, hogy 27%-kal nőtt a jelentkezők száma, de itt most ezen a helyszínen szeretném hangsúlyozni azt, hogy 69%-kal nőtt a hátrányos helyzetű régiókból való jelentkezési létszám. A Tiéd a holnap programban a felkarolt fiatalok mentorai, az egyetem hallgatói lesznek. Ezzel a MOME a fenntarthatósági programhoz hasonlóan ismét olyan lehetőséget ad a hallgatóinak, amelyet egy magyar felsőoktatási intézményben sem kaphatnának meg.